Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Light és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Ez itt a Digit Podcast, ezért mindig beszélünk digitalizációról, de szinte sosem egyedül. A mai napi beszélgetést is leginkább a vendégünk fogja meghatározni, aki nem más, mint Kovásznai Ádám, a Bupa Platform üzletágvezetője. Köszöntünk a stúdióban. Köszönöm a meghívást, sziasztok! Köszi, hogy itt vagy. Ádámról azt mondhatnánk, hogy szezonálódott banki vezető a KKV szolgáltatások piacán. Igen, ez az angol sokat tapasztalt. Idén nyár óta új helyzetben egy platform szolgáltató kötelékében folytatja, de mielőtt erről beszélnénk, és hát a sűrűjébe csapnánk, kezdjük az elején, hogy kerültél kapcsolatba a KKV-kkal, és szerinted ez az érdeklődésed most már örökké megmarad-e? Hogy kerültem kapcsolatba? Banki karrierem kezdetén, gyakornokként Citibankban kezdtem el dolgozni, nagyvállalati adminisztratív feladatokat végeztem, konkrétan faxokat iktattam, de akkor még nem értettem, hogy ez micsoda is. Amikor volt a Citi Erste migráció, akkor elkerültem az Erste-be én is, és valószínűleg a Citi-s tudásom miatt is, az ismerettség miatt is ott mikrovállalati szegmens menedzsment gyakornok voltam, fogalmam nem volt róla, hogy ez mit jelent. Mármint, hogy melyik szóról, vagy szótőről. Így az egész gyakorlatilag. Mit csinál, hogy ez mit csinál, semmi. Igen, ráadásul a Citibankban annyira behatárolt volt, amit csináltam, hogy azt tudtam, hogy egy bank mit csinál egyébként pontosan, és ott az Erste-ben ez gyakorlatilag azt jelentette, hogy bizonyos értékhatárig, tehát egy nettó árbevételig tartó ügyfélkörnek a szolgáltatásaiért felelt ez a szegmens menedzsment terület, és akkor így gyakornokként elkezdtem dolgozni, és nagyon érdekes volt, hogy a banki területen mondjuk egy finanszírozást, ha megnézzünk, mindig azt szoktam mondani, hogy tök jó dolog az, hogy egyébként fejlesztek mondjuk banki termékfejlesztőként egy személyi kölcsönt, hogy tudjál belőle venni egy nagyobb tévét otthonra, ez tényleg jó, de mondjuk tök más minőség, hogyha egy olyan hitelterméket fejlesztek, amivel egyébként a vállalkozás prosperálni tud, és tudja fejleszteni magát. Tehát én egy sokkal nemesebb dolognak tartottam, nem lebecsülve persze a másikat, és így az érdeklődésem kb. Kialakult ez iránt a szegmens iránt. Egy nagyon érzékeny szegmensről beszélünk, meg úgy is gondolom, hogy valahogy így kerültem bele ebbe az egészbe a banknak köszönhetően, és azóta is egyébként ugye ebben vagyok benne. Gondolom, jó néhány KKV meghatározás mentén dolgoztál már. Van kedvenced? Vagy szerinted mi különbözteti meg élesen a KKV-kat mondjuk egy egyszemélyes vállalkozástól, vagy egy nagy vállalattól? Kedvencem, nem tudom levetkőzni a bankos sapkámat, ugye mondtátok, hogy fél éve dolgozom egyébként más területen, vagy közel fél éve. Nem baj, majd kikezelik. Igazából ugye bankon belül árbevétel per forgalom alapján szoktunk szegmentálni, és banki termék alapján szoktunk szegmentálni. Az mit jelent? Gyakorlatilag, ha bejössz a bankba, akkor mondjuk egy lakossági bankszámlát veszel igénybe, egy normál nem pénzforgalmi számlát, akkor te lakossági ügyfél vagy, akkor is, ha amúgy egyéni vállalkozásod van. És nyilván ez a definíció maradt meg bennem, de egyébként nagyon sokféleképpen tudjuk definiálni a KKV-kat méret alapján, foglalkoztatottság alapján, tevékenység alapján is érdemes, mert mondjuk, ha belegondolunk abba, hogy egy mezőgazdasággal foglalkozó KKV egyébként nagyon más, mint egy kereskedő, aki egyébként nem tudom, irodabútort árul, és érdemes őket így is szegmentálni, illetve hát nyilván abból indulva ki, hogy te éppen milyen területen dolgozol, és ha KKV-kkal dolgozol, mi a te célod, akkor érdemes meg abba is belemenni, hogy egyébként mondjuk, nem tudom, webshopokat akarsz megtargetálni valamiért a szolgáltatásoddal, akkor nyilván neked úgy kell egyébként szegmentálni, és hogy mi a különbsége egy egyéni vállalkozó vagy KKV között, igazából mindegyik mögött egy ember van. Tehát a KKV mögött is van egy cégvezető, akivel foglalkozni kell. Nyilván, hogyha ez egy 50 fős cég 1 milliárdos árbevétel felett, akkor az már nehezebb, ugye, mert ott már ez egy vállalkozói tudat van, ott már egy komplett cég van, több ember működteti, míg egy egyéni vállalkozónál, mondjuk egy fodrásznál, vagy egy személyjegyzőnél sokkal inkább egy magánszemélynek a szokásait veszi fel, akár banki szempontból, akár nem banki szempontból ez a vállalkozás. Zoli, neked van kedvenc KKV definíciód? Hát én azt gondolom, hogy
a hagyományos értelemben itt elmosódtak a vonalak, hogy mit értünk KKV alatt. Tehát, hogy én azt látom, hogy egy bank valahogy úgy próbálja meg ezt az egészet szegmentálni, hogy ilyen kicsit személytelenül, hogy ahogy mondta az Ádám, árbevétel. De ennek ez egy fontos része, tehát hogy az árbevételt egy hagyományos értelemben egyéni vállalkozó, de KKV-ba tartozó fodrász nem fogja tudni teljesíteni. Mint ahogy azokat a típusú tevékenységeket sem, ahol mondjuk 5 emberrel csinálnak 1 milliárdos forgalmat, mert van, amikor a létszám nem stimmel azokhoz a feltételekhez, amit a bank ideálisnak tart, mint KKV. Nagyon érdekes, hogy milyen időtávon és milyen lehetőségeket mikor nyitnak meg a bankok. Tehát ez egy elképesztő algoritmusok, meg számoljátok itt a termékeket, de igazából a termék az nem igazodik a mai világhoz. A termék az jön 1800-ból, meg 1900-ból, de hogy elmúlt fölötte az idő. És én azt látom, hogy ezek a banki termékek, ezek nem képesek valami miatt úgy igazodni a jelenkor követelményeihez, amivel igazából serkenteni lehetne a vállalkozóknak ezt a típusú innovációs hajlamát. Nem színes tévé miatt veszi a színes tévét a fodrász, hanem azért, mert szolgáltatásában kibővíti, hogy a búra alatt ülő, nem tudom én, anyukák nézzék a hozzátartozó kedvenc showműsorokat, amíg várakoznak. Nem azért tesz valaki egy váróterembe wifi-t, mert hogy mennyire jó, hogy mindenki tiktokozik közben, hanem az egy ilyen várakozáshoz szükséges kényelmi kiegészítés. De ezeknek van havidíja, éves díja, és azt gondolom, hogy ezek a költségszámolások, ezek nem, ebben nem érzek segítséget a bankok oldaláról. Tehát, hogy ez a KKV vezető, mitől KKV vezető, mitől tudatos, és hogy tudja jól felhasználni a hiteleit, ebben a pénzügyi tudatosságot is értem, az nem feltétlenül tiszta. Ráadásul ugye, hogyha az ilyen EU-s szabványokat nézzük, akkor még csak, tehát hogy azt hiszem a mikrovállalkozás nem, hogy 10 fő alatti, és nem emlékszem pontos 2 millió euró alattira mondjuk, de egyébként bankban meg tök más mondunk rá, és abban igazad van, hogy talán egy picit személytelen az a szegmentálás, amit a bankszektor évek óta egyébként követ. Vannak már próbálkozások rá, hogy ebből kijöjjünk, ugye erről majd fogunk beszélni, ilyen beyond banking szolgáltatások, amik egyébként ezt segítik, de valóban igen, a kőkemény metrika az, hogy mennyi volt a forgalmad, ebből egyébként mennyi volt az árbevétel, és tulajdonképpen ki tudod fizetni azt, amit én amúgy feltételként oda teszek neked. Igen. Ez nagyon jó, hogy mondtad a mikrovállalkozást, mert egyébként szerintem ez a magyar vállalkozói tudatban nem létezik. Ha elmegyünk egy KKV programra, most direkt fogalmazok ilyen homályosan, akkor ott mindig fogunk egyéni vállalkozókat találni, és onnan tudjuk, hogy egyéni vállalkozó, hogyha nem így mondja hivatalosan a terminus-technikus, hogy azt mondja, hogy én kis vállalkozó vagyok, nekem beszélj egyszerűbben, vagy nekem ez túl sok, vagy nekem ez a termék, ez sose lesz fontos. Miért fontos még ez? Mert ugye azt ritkán, de azért ezt szokták mondani, hogy a legtöbb foglalkoztatott Magyarországon, az ilyen cégekben van. Nem a nagyvállalatokban, mert ott van egy-két nagyvállalat, ahol van sok 70% egyébként, azt hiszem a magyar foglalkoztatottaknak. Ha az egyéni vállalkozót is belevesszük, akkor igen. De ha azt levesszük, akkor nem olyan magas, de akkor is a legtöbb, tehát hogy a majdnem 50% a alkalmazottaknak az ilyen cégben dolgozik, ahol nem nagyvállalati körülmények uralkodnak, és egy vezető van. Kitekintésből ugye tanítunk egyetemen, mert nekem gazdasági informatika is van. És azt vettem észre, hogy ugye Magyarországon ez a rendszerváltáshoz tartozó, ki volt vállalkozó, ki nem, ki mit örökölt, mit nem. Alapjában véve ezek a tananyagok, ezek nem a vállalkozásra tanítják azokat a kedves kollégákat, akik nevelkednek így a világban, hanem egy ilyen munkatársi attitűdre. Tehát úgy szeretném valahogy megmondani, hogy pályakezdő 20 éves tapasztalattal. Tehát nem tudsz teljesíteni ilyen feltételeket. Hát ugye, mit gondoltok erről? Mit gondolsz erről? Igazad van, ugye a legtöbb finanszírozási forma az legalább 2 éves működési múlt kell. Ez, amit mondasz, hogy pályakezdő, de már egyébként teljesíts mindent. Ugye ez nyilván annak, hogy egy kicsit hazabeszéljek, ez az oka, ugye, hogy a bedőlési ráta az nyilván sokkal magasabb lenne, hogyha egyébként hiteleznénk olyan ügyfeleket is, vagy hitelezne a bankszektor olyan vállalkozásokat, akiknél még nincs bizonyítottan elteltenk mondjuk 2 lezárt üzleti év, ami pozitív, vagy legalább nullás. És nyilván ez egy olyan dolog, hogy
ezt a kockázatot van, amelyik bank egyébként futja, nyilván a kockázati étvágya az egész bankszektornak általánosságban most azért jóval alacsonyabb, bár hozzáteszem azért a különböző ilyen kormányzati tevékenységek, a Széchenyi kártya program biztosan ismeritek, ugye azok azért segítenek ezen, de hogy alapvetően igen, van egy ilyen évtizedek óta tartó, ilyen kicsit berögzült kockázatkezelési gondolkozás, amiből lehet, hogy el fogunk mozdulni előre, mert szerintem a bankok is érzik, hogy nem feltétlenül csak és kizárólag ilyen érrárítottan lehet egy KKV-t vizsgálni. Mondjuk nálunk is ugye például már a cégalapítás előtt is segítünk az ügyfeleknek. Egy gondolatom volt az előzőhöz, hogy kiből lesz vállalkozó, ez egy nagyon izgalmas téma, biztosan tudjátok, de ugye átlagosan Amerikában, hogy milyen osztályzatú tanulókból lesznek a sikeres vállalkozók, hát nem a legjobbból, hanem a közepes és annál lejjebből. Hogy ez is nagyon érdekes egyébként, hogy valószínűleg az a fajta az a típusú személyiség, akinek azok a korlátok, azok nem felelnek meg, az ki akar abból törni, és mondjuk rámondják, hogy hiperaktív, vagy nem tudom, figyelemzavaros, miközben egyébként vagy lusta, igen. Rám csak az előző kettőt használták. Én lusta voltam mindig, bár én most alkalmazott vagyok. És van egy nagyon kedves barátom, akinek 5 különböző vállalkozása van jelenleg is, és ő például tehát hogy ő estén végezte el az érettségit, és igazából nem ez volt neki a fontos, és tök sikeres vállalkozó egyébként, magát edukálta, ha beszélgetsz vele, nem tűnik fel, hogy mondjuk nem végzett egyetemet, de nem az volt neki a fontos, hogy ő 5-ös tanuló legyen, és a szüleinek sem, hál' Isten egyébként, tehát őt nem szorították be ezekbe a keretekbe. Ezek fontosak. Egyébként ez kulturális kérdés is, mert hogyha elmegyünk Dél-Amerikába, Indiába, Ázsiába, nagyon sok helyen a világon évek, talán 10 év óta is egész más alapon finanszíroznak vállalkozókat. Mikrofinanszírozásnak hívják, de ez megint egy olyan műszó, mint a KKV, tehát hogy nem az a lényeg, hogy minek hívjuk, nem az a lényeg, hogy közösségi alapon nagyon sokszor, tehát azt mondják, hogy ha van 3 barátod, aki azt mondja, hogy te normális leszel, akkor tök mindegy, hogy milyen számaid vannak, vagy nincsenek, akkor normális leszel. Vagy azt mondjuk, hogy persze nagy a kockázat, de ha nagyon sokszor futjuk, akkor egyedileg kisebb. És akkor azt mondjuk, hogy mikrofinanszírozásban, nem tudom, adunk 1000 eurónak megfelelő helyi pénzt, több 100 000 vállalkozónak. De itt most ugyanide visszacsatva, vagy például ugyanez a gondolkozás, mentalitás, hogy mit tudom, egy bank. Egy bank simán adhatna a pénzügyi rendszere mellé, ugye, ami azt jelenti, hogy bejön a pénz, kimegy a pénz, onnan fizetek, nem tudom micsoda, simán adhatna egy CRM rendszert kezdetnek. Nagyon jó, ez nagyon jó téma. A CRM, a pénzügyi elemző. Jó, tehát hogy ugye igen, ez is egy segítség lenne. Ezért ülünk ma itt az Ádámmal. Igen. Jó, tehát, hogy így... Egyébként a CRM-re csak annyi, a Digiméter biztos ismeritek a kutatást, pont tegnap olvasgattam, ahogy készültem ide hozzátok, és a cég, azt hiszem a KKV, akiket ők mérnek, nem tudom már pontos besorolását, 8%-a azt hiszem talán, aki rendelkezik bármilyen vállalatirányítási rendszerrel. Igen. Nem is biztos, hogy tudja, hogy mire jó, hogy neki az miért lesz hasznos, és csak így lobogtatják, hogy kell, de nem biztos, hogy érti. 5 órákat mesélek arról, hogy mi a különbség az Excel és a CRM. Tehát a diákok, akik elméletileg ugye korosztályban már kellett volna, hogy tapasztalják, meg hallottak róla, mit tudom én, egyáltalán nem értik a különbséget, hogy mi ez. És innentől fogva nem csodálkozom, hogy mivel 4 generáció jelen van, ezért a 4 generáció közül a vezetők közötti 2, azt nem tudja elképzelni, hogy neki mitől lesz jobb. Igen. Egyébként pont az előző publikált adásunk volt ilyen vállalat irányítás téma. Hát viszont, ha már itt tartunk, ugye a mai adásnak egy ilyen kis gondolatébresztő címet adtam, hogy ki lesz sikeres a KKV szektorban, mint szolgáltató, és ezért beszéltünk ennyit a KKV-ről, mert nem lehet föltenni ezt a kérdést, 10 percig nem beszélünk arról. Én annyira komolyan vettem, hogy papír van előttem. 40 adás óta soha ez nem fordult elő. Megtisztelsz, köszönöm. És akkor viszont most áttérnénk erre, hogy akkor itt mondtál én mondtam 2 varázsigét rád az elején. Az egyik az volt, hogy bupa, a másik meg az volt, hogy platform. Ezeket a varázsigéket talán először a bupa sztorit elmesélnéd nekünk? Abszolút. A bupa sztori az pont onnan indul, amit itt feszegettetek, hogy bankként mit tudok még többet tenni igazából a KKV szektorért, és rá kellett jönnünk, mint MBH bank, hogy sokkal többet tudunk tenni, mint amit a klasszikus banki keretek között lehet, és kell is tennünk. De a BUPA-ra visszatérve, Budapest pénzügyi asszisztens egyébként ennek a rövidítése. A BUPA sztoria az 2019-ben indult, az ex-Budapest Bank, ugye egy jogelődje az MBH-nak, akkor úgy döntött, hogy Beyond Banking szolgáltatásként, ugye a Beyondot
ti nyilván ismeritek, de egyébként ugye ez mindig azt jelenti, hogy a klasszikus szolgáltatásain felül ad valami pluszt, mondjuk a MOL-nál a Bubi az egy Beyond olaj vagy MOL történet. És akkor a Budapest Bank úgy döntött, egyébként jogszabályilag is kötelezve voltak a vállalkozások, hogy online számlázóval rendelkezzenek, hogy egy online számlázó programot fog biztosítani a banki szolgáltatásai mellé, és mindezt úgy tudja megtenni egy bank, hogy kiszervezi, hiszen profiltisztaságilag ő nem tud nem pénzügyi szolgáltatást értékesíteni. A Bupának tulajdonképpen a Bupa ma egy platform, régen számlázó volt, a tulajdonosa az Budapest eszközfinanszírozó, ami egy banknak egy leányvállalata 100%-ban. Ez egy ilyen működés, ez több bank is csinálja egyébként. Az OTP-nek a Simpluje is például amúgy így működik. Pontosan. Hát, minden. Így van. És a Bupa szépen ment a maga útján, számlázó programként létezett, és egyszerűen azt gondolta a banknak a felső vezetése nagyon helyesen, hogy itt azért ebbe többet lehetne tenni, hiszen a banktól függetlenül tud a Bupa egyébként fejleszteni, a banktól, infrastruktúrától, mindentől függetlenül tud stratégiát alkotni, és egyébként a KKV-knak szüksége van arra, hogy valamilyen módon támogassuk. Elvégeztünk egy kutatást, amiből az jött ki, hogy inkább mondom onnan, hogy bankként mi azt gondoltuk, hogy a KKV-nak, ügyfeleknek a legfontosabb a bank. Tehát csak az van. Tudjátok, hány százaléka egy ügyintézése egy cégvezetőnek, ami a bank? Kb. Mondjuk egy átlagos napjában, mondjuk lehet egy hónapja is, tök mindegy. 5. Tippeljetek. Majdnem. Kicsit több, de nem sokkal. 16, és mi azt gondoltuk, hogy 70, tudod, minden bankár azt gondolja, hogy az nem. A legfontos. Egyáltalán nem, és a maradék 84 az, ami egyébként adminisztráció, sales, marketing, CRM, bármi, ami a működéshez kell. És egyébként azt mondta a megkérdezettek 71%-a, hogyha lenne rá digitális megoldás az összes többire, tehát a 84%-ra, akkor ők azt szívesen használnák. És banktól is egyébként szívesen igénybe vennék. És volt egy másik kutatásunk, ami pedig azt mondta, hogy igazából az átlagvállalkozó az szeretne egy erősebb kapcsolatot a bankjától. Egy ilyen mentor szerepet is akár be tudna vállalni, hiszen amúgy bízik benne, mint pénzintézet, viszont nem tudja definiálni ezt a kapcsolatot. Tehát nem tudja megmondani, hogy mire vágyik, csak tudja, hogy valami többre. És ezt az űrt szeretnénk mi a Bupával betölteni. Ma az a Bupa egy digitális KKV platform. A platform szó igazából az csak a technológiára vonatkozik. Beyond banking szolgáltatásokat nyújtunk. Mindezt úgy tesszük, hogy a banknak egy meghosszabbított karja vagyunk. Egy sales csatornája is tudunk lenni, de egyébként tudunk lenni egy ilyen edukációs központja is, nagyon sok funkciónk van. És az a stratégia, ami alapján egyébként működünk, itt is talán valamelyikötök említette az elején, hogy nem veszi figyelembe az ügyfélnek az élet szakaszát tulajdonképpen a bank. Na, mi most pont azt csináljuk, közösen a bankkal, hogy ügyfél érettség alapján tervezünk fel szolgáltatásokat, és az adott ügyfélnek az adott fájdalompontjára úgy reagálunk, hogy akkor, amikor neki az kell. Például cégalapítás. A cégalapítás az egy ilyen megfoghatatlan dolog a vállalkozásnak, aki még nem csinált ilyet. Elmegyek a könyvelőhöz, megkérdezem, a haverom már csinált ilyet, megkérdezem őt is, de rengeteg kétség, homály fedi ezt az egészet, és azt gondoltuk, MBH-ként, Bupaként, hogy itt viszont tudunk segíteni, tudjuk fogni egyébként a vállalkozóknak, vagy vállalkozás előtt állóknak a kezét abba, hogy egy digitális folyamaton végigvezessük, és ilyen példákat tudok még majd mondani. Tehát ez ma a Bupa. Még 2 kérdésem van. Ugye az egyik, hogy mennyire láttok abban a lehetőséget, hogy ebben a készfogásban, ugye ahhoz, hogy a banknak minél több pénze legyen, elnézést, máshogy nem tudom megfogalmazni. A bank is egy vállalkozás. A bank is egy vállalkozás, tehát ő is profitra törekszik, csak azt a profitot ő kihelyezi hitelben. De hogyha ebből én mondjuk azt szeretném, hogy egy vállalkozásban egyrészt a sales csatornának hívtak, és azért próbáltam egy pillanatra visszagondolni erre azt a pontos kifejezést, hogy a sales csatorna. Az értékesítés. Az értékesítés. Ugye akkor tud egy vállalkozás jól működni, hogyha van olyan adatbázis, amiben tud saját magának a gyártott termékéhez és vagy szolgáltatásához kapcsolódó sales tevékenységeket is egy meglévő adatbázisban megtalálni. Ugye erre most nem akarok nevesíteni, vannak különböző ilyen kereskedelmi oldalak, ahol össze lehet hasonlítani, meg le lehet szűrni, meg lehet ugyanúgy nézni, hogy egyébként mennyire megbízható a vállalat. Nálatok ez mint bank felmerült-e, mint szolgáltatás? Hát, hogy tehát adatvezérelten adjunk valamit, amivel neked a szélszedhez segít. Igen, tehát én azt mondom, hogy ti tudjátok, hogy mondjuk mi a NIS 2-nek a 3000 cége. Ugye? Mert hogy ez a TAOR alapján nálatok is elérhető. Igen.
Nekem, mint vállalkozónak lehet, hogy nincs arra, nem tudom én, havi x 100 000 forintom, hogy én előfizessek egy olyan szolgáltatásra, ahol én lekérem ezeket a távolszámokat, és egyébként DM levéllel elkezdem bombázni. Tehát itt Értelek. Ez a kérdés. Nagyon jó helyen kapizsgálsz, abszolút felmerült. Van egy úgynevezett piactér funkció a bupán, ami arra szolgál, hogy harmadik feles szolgáltatót, tehát aki nem bank, nem a bupa, felhozunk, és az ő szolgáltatását promotáljuk, és ezt úgy tudjuk megtenni, hogy egyébként nyilván van egy megállapodás köztünk a harmadik feles szolgáltatóval, hogy mi mit vállalunk, ő mit vállal ezért cserébe, és abban például tudunk vállalni neki célzott kampányokat is. Tehát ha valaki, mondok egy példát, mini CRM, vagy valamilyen CRM rendszert hoz, és neki egyébként a leválogatása az kell, hogy A, B, C, D ilyen kritériumokkal, azt egyébként meg tudjuk csinálni. Nyilván adott esetben, ha az ügyfél consent megvan a bank oldaláról, akkor lehet ezt, tehát ez fontos kiemelni. Vagy a bupa a saját ügyfélkörének oldaláról, mert egyébként ez eltér, tehát a bupa ügyfélköre az kb. 30 000-es ügyfélkör, a banknak ennél jóval nagyobb KKV ügyfélköre van, de nyilván ez B2C-re is lehet érvényes ugyanúgy, tehát ezt abszolút gondolkozunk ebben, és ezt csináljuk is. Melyik a másik? Igen, melyik a másik kérdés? Oké, megvan a biznisz. Tehát összehozták ezen a platformon, összehozták a bizniszt a srácok, de kristálytisztán látszik, hogy valami innováció kell. Van annyi lehetőség ebben a platformban, hogy hát ugye a bank csinálja a banknak, és én azt mondom, hogy akkor itt megnézem, hogy milyen hitelfinanszírozás valósítható meg, miután a business része, a connect megvan. Abszolút. Igen, ez visszatérve az ügyfélérettség és életszakasz alapján. Az első az, hogy megalapítjuk a céget digitálisan, itt egyébként egy ökoszisztémában gondolkozva az MBH-nak van egy Fintech Lab nevű története, ezt nem tudom mennyire ismerik, vagy a hallgatók. Ugye ők egy inkubátor cég tulajdonképpen, és nekik a Bookkeepy nevű cégük azzal foglalkozik, hogy könyvelőkeresés és digitális cégalapítás. Őket beintegráltuk, rajtuk keresztül működik a cégalapítás. Ez az első lépés, ez megvan. Következő lépésekben igen, például lehet egy finanszírozás is. Tartunk olyan tematikus online meetupokat, ahol szakértőktől tudnak kérdezni a vállalkozások. Most már több mint 300-an voltak, ha jól emlékszem, ezeken a meetupokon. Elsősorban most egy adott típusú GINOP pályázatról beszélünk, ez a GINOP 143, de feltehetsz olyan kérdést is, hogy egyébként az árbevételemhez képest, ha így akkor amúgy jó vagyok-e arra a finanszírozásra, tehát nincs megszabva. Ez egy teljesen interaktív workshop, aminek nyilván a vége az, hogy a bankba ellinkelünk, tehát hogy zsákba macskát sem árulok, de egyébként, hogyha mondjuk bejössz erre KKV-ként erre a workshopra, tudsz kérdezni, megismered a pályázatnak a feltételeit, vagy az adott hitelterméknek a feltételeit, utána egyébként egy pályázatíró segítségét is igénybe tudod venni a piactérről, amit említettem, tudsz online előszűrést csinálni erre az adott típusú GINOP pályázatra. Ez egy KKV-knak szóló technológiai plusz pályázat egyébként. Vidéken is és Budapesten is beruházási hitelről van szó, ami 0%-os amúgy, és egy 8 kérdésből álló előszűréssel megtudhatod, hogy alkalmas vagy egyébként erre a pályázatra vagy forrásra, és utána be tudsz menni a bankfiókba egy időpontfoglalásra, és meg tudod beszélni az ügyintézővel azt, hogy egyébként neked mi kell. Tehát az edukációt nagyon fontosnak tartjuk ilyen szempontból, és más témákban is, tehát van vállalkozás alapítási akadémia, AI-ról beszéltünk itt az adás előtt, AI-ról is fogunk tartani egyébként ilyen úgynevezett workshopot több témakörben, de az AI köré fűzve, és nagyon sok ötletünk van még, hogy miből lehet így edukálni. És hogy lehet hozzátok bekerülni, mint oktató? Nekem ír valaki egy e-mailt. Egyébként egy olyan partnerrel csinálunk most egy közös képzést, akikkel van szerződésben más típusú munka miatt. Például a Bookkeepy, akit említettem, ők tartják tulajdonképpen ezt a könyvelés és az összes többi, hogy vállalkoz. És ott például a legutóbbira 10 olyan vállalkozókedvű ember jött el, akit ez érdekelt, tök aktívak voltak, kérdéseket tettek fel, de mondjuk az AI témában van a bankon belül egy kompetencia, őket fogjuk felkérni, hogy KKV-knak tartsanak. De nyitottak vagyunk bármire igazából, mert azt szeretnénk, ez a Bupa Akadémiának hívjuk ezt egyébként, azt szeretnénk, hogy ez egy közösségi varázsolódjon, ahol nyugodtan felteheted a kérdéseidet, nincs rossz kérdés, és nyilván a nap végén a call to action-je valamilyen szolgáltatásunknak kell, hogy legyen, de ha nem, az se baj, mert egyébként segítettünk egy KKV-nak. Félidő.
Ennyi komolyság után itt az idő, hogy személyes bréket tartsunk, személyes törést, fú, de rossz. Megállót. Megállóként arra gondoltam, hogy hát mire publikáljuk ezt az adást, már az ősz végén járunk, és mindjárt itt a tél, de ez engem azért tölt el szomorúsággal, mert nekem ez a kedvenc évszakom. Tehát most, ahogy így jöttem, és hogy mindenféle színben bombázó falevelek voltak fölöttem is, meg alattam is a roller útján, ez számomra a mennyország. Tehát nekem a kedvenc évszakom az ősz, meg egyáltalán az illatait is nagyon szeretem, ezt a párás reggeleket nagyon szeretem, ami átsüt már a nap, de még nem kék az ég. Nektek melyik a kedvenc évszakotok, és miért? Kezdjem én. Nagyon klisés, de a tavasz. Én áprilisban születtem, és balatoni gyerek vagyok, így 600 fős kis településen nőttem fel. Mondd ki a nevét. Kapoly egyébként. És ott olyan zöld környezetben nőttem fel, ami tavasszal egyszerűen elképesztő. Tehát az illatok, amit te mondtál, a madarak, a bogarak, tehát hogy ott tényleg újraéled a természet, és azt képzeljétek el, hogy a Somogyi dombság egyébként nagyon gyönyörű, és ahol éltem, ott szemben volt pont egy olyan rész, ahol gyerekként rengeteget jártunk túrázni, egy ilyen pár kilométeres túra, és egyszerűen az annyira bennem maradt, hogy tavasszal tényleg egy ilyen újrakezdés, egy ilyen megváltozás, egy ilyen új energia jön belém. Én például a telet nem szeretem pont emiatt, mert balatoni gyerekként kb. Nyáron születve nekem az értelmezhetetlen, hogy hideg van és sötét van 4-kor, de a tavasz az, amit mondanék egyszerűen tényleg azért, mert olyan környezetet kaptam gyerekként ebből. Nem véletlenül hívják Somogyországnak. Egyébként igen, hogy tehát nagyon, most jöttem rá nemrég, hogy vannak ilyen YouTube-on található ilyen ambientek, tudjátok, és akkor van egy micsodák? Ilyen hangulatzenék, bocsánat, tehát okay. Hogy így rákeresel, és akkor van ilyen kis falu hangulatzene, azt beteszed, és akkor teljesen, tehát nem is értem, hogy, de ilyen az van benne, hogy reggeli galambszó, van egy ilyen rész, és az annyira stimulál, hogy egyszerűen gyerekkoromban repít vissza, pont azért, mert az van meg bennem, hogy hajnalban is felébredek, már tavasz van, ügyeznek a fák, és akkor galambok ott röpködnek, és valamilyen ilyen meditatív állapotba kerülök ettől. Mint a lecsóban a lecsó. Igen, amúgy olyan. Igen, vissza. Az nagyon jó megvan. Igen. Rajzolva az a rész. Igen. Zoli? Én ebből a szempontból eléggé ilyen vizes sportos vagyok, de hogy igen, nyár. Pont. Köszi. Említettétek ezt az értékesítést a platformon, meg hogy ahhoz lehet-e finanszírozást. Erről eszembe jutott, hogy amikor én utoljára bankban dolgoztam még KNTH időkben, hát lassan 7-8 évvel ezelőtt, akkor az volt a nagy szám, hogy a többek között a KNTH anyabankja, a KBC, de összesen 8 vagy 9 más európai nagy bankház együtt csinált egy blockchain alapú rendszert. Elnevezték Digital Trade Chain-nek, nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy pont ezt csinálta, amit az Zoli feszeget, hogy kereskedő platform olyan KKV-k között, akik különböző országban lévén nehezebben bíznak meg egymásban, de ha már kereskednek, ugye ott az úgynevezett okos szerződéseken keresztül, ha leszállítottam az árut, akkor egyből ki is fizeti a bankom, hiszen ez egy bankok által létrehozott kereskedői platform, és egyébként, hogyha nincs elég finanszírozásom ahhoz, hogy ugye, mint ahogy általában nemzetközi kereskedelemben előre fizessek az áruért, akkor azt a bank meg tudja tenni helyettem. És ugyanúgy a bank ki lesz fizetve, amikor le van szállítva az áru. Ez egy nagyon ötletes megoldás volt. Nem követtem utána egyébként, hogy megmaradt-e, de az megmaradt bennem, hogy ezt az európai legnagyobb bankházak sok pénzből hozták létre. Tehát ez azért nem egy egyszerű feladat ezeket így integráltan kezelni. Bennem fölmerült, de lehet, hogy már megválaszoltad, Ádám, hogy mi most a forró téma a Bupa életében, hogy milyen fejlesztésekre fókuszáltok, vagy van-e most aktuálisan valamilyen újdonság? Van, amit említettem, ez a forrásokhoz való jutás, ez abszolút egy olyan téma. Van egy olyan mondás, hogy minden nagyvállalat kisvállalatként kezdi, csak van, aki hitt benne. Ez nagyon-nagyon jó. És mi tényleg abban hiszünk, hogy egyébként neked, mint vállalkozó, csak vállalkozni kelljen, ne kelljen mindenféle ilyen dologgal, ilyen teherrel foglalkoznod. Ehhez segítünk edukációval, viszont itt most az merült fel bennem, és a témához is kapcsolódik, ugye, hogy a halasztott fizetés az egyre inkább begyűrűzik
Magyarországra is. Ma még inkább B2C szegmensben, tehát az About You-ra felregisztráltok, és a Klarnával tudtok fizetni, és előbb, tehát nem kell kifizetnetek, de megkapjátok azt a pólót, amit rendeltetek. Tök jó. Viszont nálunk... És tök veszélyes. Igen, abszolút. És nálunk pont ezért úgy döntöttünk, hogy ezt B2B-ben szeretnénk csinálni, és az MBH Bank az első, a Bupán keresztül egyébként a magyar bankpiacon, akinek van B2B BNPL, tehát halasztott fizetési megoldás, ami nagyon hasonló az, amit mondtál. Tehát nyilván mi a halasztott fizetés? Az, hogy én megkapom a szolgáltatást úgy, hogy az ellenértékét azt később kell kiegyenlítenem, és az, akitől veszem, viszont egyből megkapja az ellenértékét, mínusz x %, amit egy harmadik féltől, aki a halasztott fizetési szolgáltatást biztosítja, kap meg. Tehát mi egyébként szintén egy ilyen ökoszisztémában a PastPay-jel dolgozunk együtt, ők most egy nagyon nagy finanszírozást is kaptak egyébként, nem tudom mennyire olvastatok róluk, talán az egyik legsikeresebb magyar fintech cég egyébként, nagyon ügyesek, és nekik volt ez a megoldásuk. Ha te egyébként úgy döntesz, hogy szeretnél beruházni egy irodaasztalra, mert jött egy új munkavállalód, de most nincs likviditásod, nem tudod ezt megtenni, akkor ha van egy olyan cég, aki irodabútolt árul, és neki a palettáján ott van a halasztott fizetés, mint fizetési opció, a bankkártyás meg az átutalás mellett, és oda felmész, és kiválasztod, hogy te ezt az asztalt szeretnéd, de majd csak 30 nap múlva fogod kifizetni, mert tudod, hogy addigra lesz likviditásod, akkor el tud kezdeni dolgozni a munkavállalód. Tehát magyarán tud fejlődni a céged anélkül, hogy a likviditásodat veszélybe sodornád, míg a kereskedő oldaláról ez azért éri meg, mert egy bizalom alakul ki a vevővel, és az kimutatható, hogy a kosárérték növekszik egyébként, és a visszatérő vevők száma is egyébként növekszik. Tehát ez most egy olyan téma, amit tavasszal hoztunk ki, van is belőle kisebb, nagyobb cég is, aki érdeklődik, és vannak konkrét ügyleteink is már. Alapvetően ebben sok energiát szeretnénk még tenni, mert ez egy olyan dolog, ami valós segítség lehet a likviditásban, digitális módon egy KKV életében, illetve a jövőben azért az AI-t mi is szeretnénk úgy használni, ahogy azt kell használni. Ma még nem tudjuk jól definiálni szerintem, akár bankszektor, akár fintech oldalon, hogy mire lesz ez pontosan jó. Sok mindenki beszél róla, sok mindent mond róla, nem tudjuk még szerintem ezt. Szerintem túl is becsüljük egy picit rövid távon a hatását, hosszú távon meg lehet, hogy alá is becsüljük. Viszont arra biztosan jó lesz, hogy rengeteg adat keletkezik a Bupában. Banki oldalról, ugye a számlázóban a NAV oldaláról is tudunk kapcsolódni, tehát egy cég, is van ugye multibank funkciónk is, tehát önmagában, ha te belépsz a Bupába, akkor nem csak az MBS számláidat láthatod, hanem mondjuk egy Erste-et is láthatsz. Ez az adathalmaz, ezzel kezdenünk kell valamit, adatalapon kell valamit nyújtanunk a KKV-knak, és az a jövő, abban gondolkozunk, hogy egy olyan okos vállalatirányítási dashboardot találjunk ki, ami egyébként létezik már sok helyen, de szeretnénk ezt egybegyúrni, hiszen van egy képességünk a bank által, a számlázó által, a piac által, amit ugye említettem, és egyébként tudunk már olyan beyond banking szolgáltatásokat adni, amik kiszolgálják azt a 84%-ot, hogyha emlékeztek. Ha ezt kombózzuk, akkor mi jön ki ebből? Én vállalkozóként egyébként, ha 2 számlám van, csak max a könyvelőtől tudom meg amúgy, hogy mennyi az egyenlegem, mert nem lépek be, nem nézem meg. Nyilván egy nagyobb cégnél már egyébként ez lehet, hogy megvan, de ez egy painpont. Tehát ez egy konkrét painpont, hogy nem tudják egyébként az egyenlegüket a KKV-k. Ha ide belépsz egyébként, akkor ezt látod. És az AI hogy jön a képbe? Háttérben az adataid alapján, hogyha conszentet adsz, lefuttatunk egy keresést, és azt mondjuk, hogy egyszer csak kapsz egy ilyen pop-upot, hogy te amúgy tudtad, hogy egyébként alkalmas vagy erre az EU-s forrásra, most add be a pályázatot így és így. Tehát igényt keltünk fel azzal, hogy a háttérben adatalapon elemzünk téged. Itt nekem van egy kérdésem. Miért nem lehet azt megcsinálni? Ez tényleg, tehát semmilyen negatív felhangot nem szeretnék benne, ez egy egyszerű kérdés. Ha a pályázatíró és a bank, aki együttműködik, és a bank, aki tudja az összes adatomat, aki együttműködik a pályázatíróval, és a bank, aki föl tudja nyomni a pop-upot, miért nem lehet azt megcsinálni, hogy akarom, igen, ráklikkelek, és ez egész folyamat így elindul. És nem kell, nem tudom én milyen kimutatásért mennem, meg olyan kimutatásért, meg begyűrűző nyilatkozatért, meg felgyűrűző nyilatkozatért, most kisarkítom, nincsenek ilyenek természetesen, de hogy az életem 70%-át nem hivatalokban és hivatalú ügyintézésekkel fogom tölteni, egyébként a pályázatíróval, aki minden kérdésemre pontosan tudja a választ, hiszen a bank kérdez.
ezt mikor tervezitek esetleg egy szolgáltatás csomagba gyúrni? Még egyszer nem provokációs abszolút kérdés, értelek. de hogy engem ez tökre érdekel, mert nekem ezzel az ügyintézéssel, hogyha a bankár azt szeretné, hogy én 70%-ot azzal foglalkozzak, hogy ő hogy érzi magát, akkor azt a 70%-ot itt meg lehetne spórolni. Igen, ez egy jó kérdés, vagy egy jó provokatív kérdés. Nem akartam mondani. Nem, semmi baj. Ugye ez több összetevős azért, tehát azt látni kell, hogy a bankok sem feltétlenül saját szórakoztatásukra túráztatják az ügyfeleket azzal, hogy be kell menni a fiókba, hanem elég erős szabályok vonatkoznak a bankrendszerre, és elég erősen köt a bizonyos típusú pénzmosási szabály, olyan felügyeleti szabályozások, amiket nem lehet kikerülni, és mondjuk egy hitelügyintézésnél, ha most arra gondolok, amit kérdeztél te is, ott azért azt látjuk, hogy egyelőre a jogszabály nem abba az irányba mozdul el, vagy nem abba az irányba mozdulnak a jogalkotók, hogy ez teljesen digitálisan működhessen. Csak hogy egy példát mondjak, ugye a Széchenyi kártyaprogram az egy VOSZ által létrehozott valami, aminek a digitalizáció nagyon gyerekcipőben jár még. Tehát ahhoz konkrétan be kell menni egy VOSZ pontra, egy KAVOSZ irodába, egy bankfiókba, aki biztosítja, hogy el tud indítani az igénylést. Ez szerintem törekvés a jövőben, hogy ez változzon, de az, hogy mondjuk egy olyan GINOP pályázatra, ami akár nem is az, hogy banki finanszírozás, csak én, mint bupa segítek neked pályázatíróval. Ott viszont arra már készülünk, hogy egy digitális package-et kapsz meg, minden meg legyen egyben, és neked csak a pályázatíróval kelljen akár telefonon beszélni, és utána ő intézi ezt a részét. Ha a bank becsatlakozik, akkor is vannak már olyan dolgok, amiket tudunk segíteni, mert például azt az előszűrést, amit említettem, azt ugye a bank megkapja, tehát nyilván köztünk van egy kommunikáció, tehát nem az van, hogy bemész, és akkor ott állnak hülyé, hogy mi történt. Miért jött maga? Igen. Honnan jött? Igen. Ja, honnan jött? Igen. Nem tudom, mi az. Igen, tehát hogy nyilván ezt látjuk mi is, de tök igazad van, azért a leginkább, amiben egy KKV-nak, vagy hívjuk bárhogy egy vállalkozásnak segítség kell, az az adminisztrációban való segítség. És ebben szeretnénk előre menni. Vannak bankok, akik előrébb járnak egyébként, nyilván az MBH esetében azért az időszak, ami most van ezzel a banki összeolvadással, az egy picit terheltebb fejlesztési szempontból, de nyilván az ügyfélélmény mindig az első, és ebben amúgy megyünk előre, és a bupa ennek egy jó példája, hogy nálunk azért azok a folyamatok, amik megvannak, azok digitálisan működnek, azok egy regisztráció után elérhetőek, nem kérünk plusz papírokat tőled, és van egy ilyen pre-landing rész is például a GINOP pályázatnál, ahol elmondjuk, hogy mivel készülj, megadjuk a dokumentumot is, és menj be és csináld végig. A versenytársakról mit gondolsz? Tehát, hogy más platformok működnek már Magyarországon, aztán inkább valószínűleg mindegyik a számlázó oldalról indult, ahogy a bupa is, talán nem kizárólag, de nekem valahogy mindig ezek jutnak eszembe. De hogy van-e olyan, amiben a ti stratégiátok más? Van-e olyan, akit úgy gondolsz, hogy rá nagyon akartok figyelni, mert hogy ők könnyen lehet, hogy elhappolják előletek ezeket az érdeklődő ügyfeleket, és így tovább. Mi is onnan indultunk ki, hogy akár a számlázóból induló ilyen platformok, Bilingo, Számlász.hu, Binx, ugye most a nagy újdonság, az év fintech megoldása lett a Binx egyébként, vagy nézzünk bankokat versenytársként. És még egy picit ezt keressük egyébként, hogy mi a mi versenytársunk, mert unikális a bupa olyan szempontból, hogy nincs egy olyan magyar bank, akinek lenne egy ilyen digitális platformja, ami B2B-ben szolgáltat. Nincs ilyen rajtunk kívül. Vannak szegletei, amivel tudunk versenyezni, és kell is, számlázóban említett Számlász.hu, Bilingo. Finanszírozásban bankok tekintetében versenyzünk. Beyond Bankingnél nem nagyon van még olyan bank, aki ebbe beleállt volna. Tehát az MBH-ben nagyon úttörő, és szerintem egy ilyen 1-1,5 évvel megelőzzük igazából a piacot ebben a tekintetben. Arra kell figyelnünk, hogy az ügyfeleket ne előzzük meg. Igen, mert az ő befogadó képességüknek is van egy határa. Igen, és pont múlt héten hallottam az Albertet, a Sárospataki Albertet egy rendezvényen beszélni, és nagyon megtetszett egy mondata. Egyébként őket figyeljük azért, tehát a Bilingot figyeljük, és azt mondta, hogy azt elrontotta a Bilingo sokszor, hogy előbb kezdett el táncolni, mint a zene elindult volna. Hogy olyan szolgáltatásokat hozott ki, amikre még nem volt feltétlenül érett a magyar vállalkozás. Így van. Aki először mozdul rá. Így van.
Így van. És ebből a szempontból érdemes figyelnünk akár nemzetközi példákat is, vagy mondjuk magyar példákat, de a saját dalunkat kell szerintem megtalálnunk, és igazítanunk a magyar piachoz, hogy akkor induljon el a tánc, amikor el kell indulnia, hogy ennél a szép hasonlatnál maradjak. De nyilván nézzük a versenytársakat, tehát ez nem titok, és valószínűleg ők is minket ugyanúgy. Aha. Még egy kérdés, ha már tánc meg zene. Ugye most elindult egyfajta zene ezzel a digitális állampolgársággal. Igen. És ez azzal a szolgáltatás halmazzal, amit elméletben tud teljesíteni. Ti ebben hogy álltok? Táncilag, zeneileg? Még nem kezdtük el, a komponálás sem, tehát még ebben nem vagyunk annyira előre. Ez egy későbbi fázisában jön az életszakaszunknak. Annyit elmondhatok egyébként, hogy digitális céges profil létrehozásában gondolkozunk, tehát abban, hogy neked mondjuk egy helyen legyenek az irataid, és ne kelljen bemenni a bankba, ugye említett példa, hanem az ügyintéző onnan le tudja tölteni, akár egy felhő alapú szolgáltatásból, vagy bármilyen céges profilból. Ez fent van a roadmap-en, mind bank, mind bupa esetében. Van olyan bank, aki ezt már csinálja egyébként, vagy vannak olyan cégek, akik ezzel foglalkoznak, de egyelőre a másik témában ott még azért nem annyira ez a fókusz. Amennyire tudom, egyébként ez a DÁPOS, ez a digitális állampolgárságos dolog is a lakosság felől kezd. Igen. Tehát ők az állami oldalon sem fognak első körbe vállalatoknak. Nem véletlenül kérdeztem. Tehát, hogy itt pont az ügyfél rész, aki fizikailag jogalanya ennek az összes ilyen banki tranzakciónak abban valahol megjelenik, és szándékosan kérdeztem, mert hát azért... Lesz kapcsolódás, persze. Igen, tanácsadóként egyébként ez a versenytárs kérdés, ez engem mindig foglalkoztatott, mindig nagyon izgatott, hogy kell ezt kezelni. Két gondolatom hadd legyen már hozzá. Az egyik, hogy az egyik nagy tanácsadó cégnek van egy világszerte végzett, nem minden évben végzett, mert elég komoly erőforrásokat igénylő kutatása, amit ügyfélélmény kutatásnak hívnak. És minden szektorban megmondják a kutatásból, hogy melyek azok a szolgáltatók, akik a legjobb ügyfélélményt nyújtják. Tehát akiknél tényleg a legboldogabbak az ügyfelek, most így leegyszerűsítve. És az a nagyon érdekes ebben, hogy az szerintem nem egy különösebben célra vezető, meg sikerorientált stratégia, hogyha az ember az összes versenytársát figyeli, vagy az összes nagyobb versenytársát figyeli. Mégis valahány nagyvállalatnál dolgoztam, én mindig azt láttam, hogy minden évben, vagy akár minden negyed évben jön egy riport, ahol itt vannak a grafikonok, az összes ismert versenytársunkhoz képest így állunk. Igen. És akkor ezt nézzük. Szerintem marhaság, már bocsánat, én mindig azt gondolom erről, hogy a legjobbat érdemes megnézni, hogy aki tényleg az ügyfélélményben a legelső, mert attól talán tudunk tanulni. Ha már mi vagyunk a legjobbak, akkor még ez az esély is kimaradt, akkor meg végképp semmi értelme szétnézni. És ehhez kapcsolódik a második sztorim. Az egyik szintén bankszektor, egyik ilyen banki díjátadón átveszi a díjat az A magyarországi bankház külföldi vezetője, és a B nagy magyar banknak a vezetője oda megy hozzá gratulálni, és azt mondja, hogy Rick, hát igazából nem tudom, hogy tudod-e, de ti vagytok az egyetlen versenytárs, akit mi igazán figyelünk, ti tényleg nagyon jók vagytok. És Rick mosolyogva válaszol, hogy az nagyon jó, mert amíg ti ránk figyeltek, mi az ügyfeleitekkel beszélgetünk. Igen. Ugye? Kicsit így értettem, hogy a saját dalunkat kell keresni. Igen, abszolút. Szerintem nagyon, nagyon jól rátaláltatok erre. Most a hallgatók kedvéért még azt is elárulom, hogy a mai beszélgetésünk apropóját a Future által szervezett Tech Days Hungary rendezvény sorozat adta, és ennek az MBH főtámogatója volt, prémium partnere volt. A Fintech Lab pedig a Bupával közösen szervezett egy önálló eseményt is a témában KKV-k számára. Hadd kérdezzem meg, hogy milyen tapasztalatokat szereztetek ott a KKV-kkal, a saját szolgáltatásaitokról mit mondtak, milyen módon fogadták? Igen, ez egy pár hete volt a rendezvény, én egyébként sajnos nem voltam, de nagyon jókat hallottam egyébként róla. Talán a jelmondata, ha jól emlékszem, az volt, amit így akiket kérdeztem elhoztak, hogy a KKV-k egyelőre költségként tekintenek a digitalizációra, és nem lehetőségként, és ez egy érdekes gondolat, és szerintem igaz is. Viszont nagyon érdekes beszélgetés lehetett az elején a Balog Ádám Vinnai Balázsnak a beszélgetése.
És tehát, hogy jó látni azt, hogy van egy olyan közeg Magyarországon, egy olyan együtt gondolkodó kollektív tudat, akiket angolul is akár, mert angol nyelvű volt, képes úgy megnyilvánulni a KKV szegmensben, és akar tenni a KKV vagy vállalkozói szegmensért, aki amúgy nem sajnálja azt, hogy tapasztalatot oszt meg. Tehát nem az van, hogy én eriligylem tőled, vagy nem mondom el, hogy én mit csinálok, hanem az van, hogy közösen építjük ezt a szegmenst, tulajdonképpen a GDP-nek az 55%-át gyakorlatilag, és ez ennek volt egy első ilyen kezdeményezése, és szerintem ez egy nagyon előremutató történet, és remélem a BUPA is olyan, ami ennek következő években is részese lehet. Végül még egy kemény kérdést engedj meg, mert évek óta másról sem beszél. Még a kedvenc ételem, vagy valami ilyesmi. Évek óta másról sem beszél az informatikai szakma, így Zoli is nem mondhat mást, mint hogy a magyar KKV-k lemaradtak a digitalizációba. Szerintem egyébként ez, amit mondasz, hogy költségként tekintenek rá, ez ennek szinonimája. Az a kérdés, hogy ezt a lemaradást, ezt hogy látod? Azért is kérdezem, mert hogy november végén tartok egy vitaindítót az Európai Digitális Évtized Board ülésen, és hát most gyűjtöm így a patront, hogy miben érdemes elmélyednünk. Ez tényleg nehéz. Nézhetjük onnan, hogy a DESI indexsel kezdjük, és akkor Magyarországnak a helyzetét nézzük. Ez 27-ből 23. Magyarország ezen az indexen, aki ugye nem tudná ezt gyakorlatilag így, ha nagyon leegyszerűsítem, a digitális képességét és a fejlettségét méri az adott országnak. Már van telefonunk, ezt jelenti a nagyjából 27-ből a 23. És néhány helyen van wifi, amit ugye mondtál váróteremben. De ugye ez mit mér? Ez méri egyébként azt is, hogy az adott ország állampolgárainak milyen a digitális fejlettsége. Ha azt 23-nak tesszük a 27-ből, és összekötjük azzal, amit említettél, hogy mondjuk az 50% az a KKV-knál dolgozik ezekből a munkavállalókból, vagy az állampolgárokból, akkor ez így nem fest jó képet tulajdonképpen. De nézhetünk más ilyen metrikát, Digimétert is említettük, az is ilyen. És hát ugye valószínűleg nem véletlenül jött létre egy új államtitkárság se egyébként, ugye nemrég egy hónappal ezelőtt talán, ami a KKV szektort erősíti. Jelentősen csökken a fizetőképességünk is Magyarországon, azért ez is benne van abban, hogy egy KKV-k gyengülnek, de digitalizációra visszatérve, az egész szegmensről tudnánk szerintem órákat beszélgetni. De ha a digitalizációs részt nézem, akkor szerintem nekem két nagyon fontos eleme van. Az egyik, hogy olyan szolgáltatásokat kell nekünk fejlesztenünk, mint aki egyébként ebben jártas. Nagyon simán autodidakta módon megtanulható, és nem kell nagyon erőltetni, mert egy egyéni vállalkozó akkor fog egy szolgáltatást igénybe venni, ha nem kell gondolkodnia rajta, hogy ez micsoda. De egy KKV-nél is ez igaz. Tehát gyakorlatilag beépül, és egyből tudja használni készségszinten, vezeti a kezét. Ebből azért nem olyan sok van ma Magyarországon. Van, mert tudnék mondani én is példákat, de hogy ne kelljen gondolkodni. Azt szoktam mondani még banki sapkámban, hogyha megnézek egy diagramot, és azon 10 másodpercnél többet kell gondolkoznom, az nem jó, mert nem mondja el nekem ezt az egészet is. És ugyanezt gondolom szolgáltatás szempontjából is, hogy valami olyat kell kitalálnunk, amit megtanulható. Ez az egyik. A másik, hogy ténylegesen költségként tekintenek rá, és nem értik, hogy nekik miért lesz jobb. Nem tudja megmondani a nap végén, hogy 20%-kal jobb lesz a termelésem, mert egyébként bevezetek valami AI túlt, mert senki nem mondta el nekik ezt még. Azt látom, hogy informatikusok és döntéshozók rossz konferenciákon vannak. De az, amit az informatikus mond, azt nem érti a döntéshozó pedig nem érti azt, hogy mit mond az informatika. Tagja vagyok a Magyar Vállalati Compliance Társaságnak, és arról beszéltünk végig, minden évben van egy nagy összejövetel, hogy egyébként NIS2, egyébként AI, egyébként szabályozás, környezet. És mindenki beszélt az AI-ról, és a végén dr. Süköst Pétertől kértem 5 percet, 5 arra, hogy hadd mondjam el, hogy mi az, amit rosszul promptoltak azokban az előadásokban. És gyakorlatilag 5 perc alatt 2 olyan diát mutattam be, amit soha az életben nem láttak, viszont az összes létező IT-s konferencián ott volt. Rutinnak vesszük az IT oldalon, a másik oldalon az üzlet nem látja. Nincs.
ezeket hogy látod, hogy lehetne jobban motiválni, összehozni, hogy a működési költség, cashflow, könyvelés, gondolatokat úgy össze tudjuk hozni, hogy ez érthető legyen. Nehéz megfogalmaznom jól, mert egyébként tényleg szívügyem, és néha fel is húzom magam ezen az egészen, de hogy az edukáció az rettentően fontos, és itt szerintem meg kell tanulnunk, és tök jó a példád, hogy egymással kommunikálni ebben az esetben, de nekünk szolgáltatóként is meg kell tanulnunk kommunikálni a KKV-val, de magának is belülről egyébként, ez már szervezetfejlesztő kérdés is lehet egyébként, de hogy az, hogyha nem edukáljuk azt, amit egyébként úgy gondolunk, hogy fontos, és csak úgy odaadjuk elét, hogy tessék, itt van digitalizáció, csinálj vele valamit, nem fogja tudni ő sem belül lefordítani. De ha én mondjuk edukálom az informatikust, akit mondtál, vagy edukálom a cégvezetőt, akkor lehet, hogy sokkal egyszerűbb a dolgom a jövőben. Tudjátok, van az a mondás, hogy nem halat kell adni, hanem megtanítani, horgászni az embert, és akkor az egy tök sikeres dolog. Én ebben hiszek, hogy meg kell őket tanítani arra, hogy mit jelent a digitalizáció, és ez miért jó nekik. Mert nyilván mit akar egy vállalkozás fennmaradni, fejlődni, költséget csökkentve gyakorlatilag. Tehát, hogy biztos van még egy csomó más dolog, de hogy általánosságban ezek igazak, és ezeket szerintem úgy tudjuk megtenni, hogy ezekre megtanítjuk őket, hogy mi a jó módszer, hogy kell horgászni tulajdonképpen. Néhány adással ezelőtt a te helyeden ült a Zornoki Szabolcs helyettes államtitkár úr, és ő is azt mondta, hogy elsősorban persze fontos feladat kormányzati szinten promotálni, finanszírozni, igen, támogatni a digitalizációt a KKV körében a hatékonyság meg a növekedés érdekében, de azért nem ártana, hogyha lennének olyan szoftverek, amik készségszinten használhatók. Tehát a fejlesztői oldalon van felelősség szerintem. Hogyne. Hát, ha hallgatnak bennünket. Hát jó lenne, hogyha hallgatnának bennünket. Tehát azt gondolom, nem csak a felhasználók. Az olcsó CRM, az a nem használható CRM kategória, amitől elmegy az ember kedve a digitalizációra. És ez egy nagyon fontos gondolat, hogy egy CRM az nem attól az, hogy letöltöm és elkezdem használni, hanem attól, hogy megértem, hogy mire kezdem el használni. Így van, pontosan. Még egy gondolat ehhez, hogy most van egy kutatásunk közösen az egyik nagy egyetemmel, amiben én is benne vagyok, és a Gen Z, mint vállalkozó, ezt kutatjuk, és még csak most kezdődött el, és definiáltuk igazából a projektnek a határait, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy digitalizáció témakörében mi fog kijönni, és most azt gondolom, hogy azért egy előremutatóbb dolog valószínűleg ebben a generációban már ez, hogy készségszinten használják azokat az eszközöket, amiket mondjuk az a vállalkozó, aki 20 éve vállalkozik, egyszerűen nem tanult meg, de a magánéletében sem feltétlenül tanult meg, és nagyon érdekes, hogy mi lesz ennek az eredménye. De nehéz ez, és kíváncsi vagyok. Én is. Igen, mert ez egy percepció, és az is lehet, hogy nem igaz amúgy. Nagyon van egy másik kutatás, az egyik diák munkaerő közvetítő csinálta, amiben az jött ki, hogy például az új generáció az AI-nak annyira nem örül. Tehát, hogyha egy munkahelyen AI-jal kapcsolatos dolgok is vannak, akkor ő nem biztos, hogy azt választja. Tehát, hogy több aspektusban vizsgálni ugyanazt a kérdést, ez nagyon érdekes. Az ilyen kutatásnak az eredményeit, azokat tök érdekes lenne megosztani, hogy van egy koncepció, amelyet elkezdjük ezt az egészet vizsgálni, és a végeredmény, hogy mit ad? Abszolút. Igen. Még egy gondolat talán, hogy ugye a digitalizáció az beruházás. És eleve kiesnek azok a vállalkozók, akik rövid távon gondolkoznak, nem ruháznak be, de hogy mennyire fontos az, hogy ténylegesen érthető eszközök legyenek ezek a digitalizációs eszközök, meg könnyen használva vehető, és könnyen kimutatható haszonnal bírjanak. Hogyha megkérdezel egy cégvezetőt, hogy miért vett autót, vagy miért vett furgont, vagy miért vett egy szerszámos ládát, gondolkodás nélkül hülyének néz, és esetleg még meg is válaszolja, de hogy így, tehát hogy nem teszed fel ezt a kérdést. De ha megkérdezed tőle, hogy miért vett meg egy szoftvert, vagy miért nem vett meg, akkor hosszan fogja magyarázni. Akár azt, hogy miért vette meg, akár azt, hogy nem. Mert nem egyszerű neki. Ugye? Nem csak ez a nem egyszerű, én azt látom gyakorlati tapasztalatból, hanem hogy az IT nem ért a költség részéhez sem. Tehát, hogy egyszer megveszek valamit, az nem az van, hogy onnantól fogva örök élet. Tehát van itt egy ilyen dogmát, azt mondom, hogy le kéne dönteni. Egy szoftver nem örök életre szól. Egy szoftver arra szól, hogy azt a feladatot valamennyi ideig tudja teljesíteni, de vannak hozzá frissítések, és vannak fenntartási díjak. Ez az egyik fel. A másik fel, amit látok, és ez is gyakorlati tapasztalatból jön, hogy nézzétek meg a core rendszerek cseréjét. Tehát ha valaki megvesz valamit,
akár CRM, akár ERP, minimum 4 évre elkötelezi magát. És az összes előnyével és hátrányával együtt kötelezi el magát, aminek van egy fenntarthatósági része, és ezek a fenntartási költségek magasak. Tehát akkor, amikor mérlegelnie kell, hogy egyébként a bevételének hány százalékát fogja elkölteni, és nem autót vesz belőle, vagy színes tévét, hát akkor nem az jut eszébe, hogy neki feltétlenül a licensz költséget kellene finanszírozni. Erről mit gondoltak egyébként? Igen, szerintem itt is az edukáció egy nagyon fontos lépés lenne, hogy ezt tudják első. Tehát, hogy tud, hogy mondjuk 4 évre tervezel egy ilyennel, és amúgy a számlázó és a versenytárs tekintetében is ez érdekes, ugye egy számlázó váltási hajlandóság, az nem tudom, tudjátok, nagyon alacsony egyébként. Rendkívül alacsony. Webshopoknál van magasabb egyébként valamiért, de egyébként általánosságban 4% talán. Igen. És ott is hiába nem jó, hiába van az, hogy tudod, hogy pluszköltséged lesz, hiába nem szereted, egyébként nem váltasz, mert már hozzászoktál. Ott van az úgy, és nem is nézed meg elvileg. Ezért számlázóval versenyezni nehéz egyébként. És itt is bejöhet ténylegesen egy edukációs faktor, hogy egyébként ezt elmond előre, vagy valamilyen formában felhívd a figyelmét, akár közben a vállalkozónak, szolgáltatóként lehet, hogy van egy ilyen felelősségünk, ezt nem tudom amúgy, hogy egyébként szóljunk neki, hogy figyelj, azt tudod, hogy ez még x év múlva is neked ilyen lesz, és ennyi költséged lesz vele. Ebben lehet, hogy nekünk is van tér a fejlődésre, azt gondolom. Ennyi fért bele a mai adásba. Köszönjük szépen, Ádám, hogy nyitott voltál erre a tapasztalatcserére. Köszönöm szépen a meghívást. Köszönjük, hogy itt voltál.